Meg egy szóra, egy-két röpke perccel, néhány köszönő szóra. Mert hiszen nem tréfa dolog az, amihez mi most itt fogunk, ifjú vőlegényünk mellé immáron szép mennyasszonyt hozunk. Búcsúzni szeretne Norbi, ez hosszú útra indul. Hát hadd mondjam én elhelyette, hogy ő most mit gondol. Kedves édesanyám, mikor a kezedet fogom, eszembe jut boldog gyermekkorom. Eszembe jut, mennyit tettél eddig értem, nem maradhat hát ez köszönetlen. De sokat is őrködtél kicsiny ágyam felett, hát áldja meg az Isten érte minden lépésedet. Szívemből kívánok én néked erőt, egészséget, örömben éljél még sok-sok boldog évet. Csókod meg édesanyádat! Szerető testvéreim, ezen távozásom esik most ehhezen, de arra kérlek benneteket, maradjunk meg szeretetben, legyünk jók egymáshoz ebben az életben. Csókolom a testvéreim. Szerető nagyapám, hogyan is fejezzem ki irántad a hálám. Nem tudok többet mondani ennél. Köszönök mindent, amit eddig értem tettél. Csókolom mindenképpen. Bocsássatok meg, ha valaha rétettem ti néktek, legyetek nagyon boldogok, még ezen a földön éltek. Keresztüleim, rokonaim, szomszédaim, barátaim, kik voltatok hozzá mindannyian hű szeretettel, hát áldjon meg az Isten benneteket hosszú boldog élettel. Kedves vendégek, mivel e szavakkal vőlegényünk köszöntőjének vége, jelen esetben most én egymagam elindul a kedves mennyasszonyoknak a felkeresésére, úgyhogy addig ebbe a remekbe szabott nagyon jó időbe egy picike kis türelmüket kérem szépen. Vendégek, tisztelt vendégsereg, íme egy gyönyörű szép mennyasszonyunk megérkezett. Ő már majdnem egészen a miénk részen, ezért útjára hát Istennek áldását kérem. Megkérem most kedves vőlegényét, álljon melléje, és vegye az ő mennyasszonyát a jobb kezére. Mm-hmm.
Kedves vendégeink, mindenek előtt engedelmet kérek, hogy a hajlékba én itt most betérek. Úgy tudom, mennyegző van készülőben, méghozzá egészen itt a közeljében. Főleg én uram arra adta nékem szavát, ha megkérem szép mennyasszonyát, feltűzi nekem edészes bokrétát. Hogy ne titkolgathassam tovább én sem mi voltomat, megkérlek hát, tűzd fel nékem vőfészalagot. Nagy tisztelettel megkérem arra kedves vőlegényünket, nyújtsa át ezt a gyönyörű szép csokrot az ő szíve választottjának. Ezen hajlék felé vadgalom szállott, amely azt bogja, elvisszük így nem a gyöngyvirágot. Búcsúzni szeretne Ágész, hosszú útra indul, hát hadd mondjam én helyette, hogy én most mit gondolom. Kedves édesanyám, mikor a kezedet fogom, eszembe jut boldog gyermekkorom. Eszembe jut, mennyit tettél eddig értem, nem maradtad hát ezt köszönetlen. De sokat is őrködtél kicsi ágyam feled, hát áldja meg az Isten érte minden lépésedet. Szívemből kívánok én néked erőt, egészséget, örömben éljél még sok-sok boldog évet. Sokkor meg édesanyám. Szerető testvérem, ezen távozásom esik most nehezen, de arra kérlek téged, maradjunk meg szeretetben, legyünk jók egymáshoz ebben az életben. Sokat meg testvérem. Bocsássatok meg, ha valaha vétettem ti néktek, legyetek nagyon boldogok, még ezen a földön éltek. Keresztüleim, rokonaim, szomszédaim, barátaim, kik voltatok hozzá mindannyian hű szeretettel, hát áldjon meg az Isten meneteket hosszú, boldog élettel. Kedves vendégek, mivel e szavakkal, kedves mennyasszonyunk búcsúztatójának vége, kerekedjünk hát fel és induljunk el az ifjú pár esküvőjére. Kedves vendégeink, egy nagyon gyors ivás és más egyéb dolog elintézése után arra szeretném én kérni önöket, hogy a koszorúsokat és az ifjú párt követvén legyenek szívesek akkor majd az esküvő helyszínére sétálva elkísérni az ifjú párt. Köszönöm szépen! Thank you.
Szívetekben szerelemmel egyként igen mondhatok. Lelketekben annyi érzés, szemetekben ragyogás, hivatalos közös élet, egy újabb felvonás. Tudom, hosszú volt utatok, mi idáig vezetett, próbálkezás sora alatt soha meg nem törtetek. Mentetek csak előre, s nem nézve az a kedves. Szélbe találkozott a szándék, látjátok valóra. Nagy isteni ajándékom még ezen a szép napon. Kislányotok arcáról csak szeretetét olvasom. Kis szívének mondom, hogy a törvényfüleim felém. Arra kérve szüleinknek mondjam helyett elén. Anyukánk és apukánk, köszönjük az életünk. Gondoskodó kezetek között szépen felnevelkedünk. Köszönjük a szeretetet, ami mindig lángoló. Kicsi szívünk olyan boldog, szóval nem mondhatom. Utána legyenek szívesek önök is ide fáradni, egyet szeret tortával, kedves mennyasszonyunk és vőlegényünk vendégre tudja látni minket. Köszönöm szépen! De a szólatok sorban!